Jó estét, YouTube lakók! Újra itt vagyok. Ismét pihenhetek egy napot, aztán holnap újra kezdődik az őrület. És ezt a videót annak az apropójából akartam megcsinálni, mert most néztem egy nagyon jó videót. Pillanat, bocsánat. Jó. Puzsé Róberttel, ugye nekik újra elindult a Önkényes Mérvadó című rádió műsoruk, amit mindig is hallgattam, és most újra elkezdtem hallgatni, hogy újra indult. És már nem tudom, melyik műsorukban beszéltek a kritikusokról, illetve a kritizálásról és ennek a mindenféle oldaláról. És úgy gondoltam, hogy ez egy tök jó téma, ugyanis itt a YouTube-on én is egyfajta szubjektív kritikát fogalmazok meg dolgokról, illetve a kommentelők, a drága, jó, öreg kommentelőim, azok is egy szubjektív véleményt fogalmaznak meg a videóimról. És ebben a videóban volt szó arról, hogy igazából ezek a önjelölt kritikusok, beleértve engem is, bár én próbálom a magam szubjektivitásából kifolyólag objektívan nézni dolgokat, persze ez lehetetlen, mert minden a saját szűrömön keresztül fogalmazódik meg, és ezáltal alkotok véleményt, úgyhogy ez az én szubjektív véleményem dolgokról, amit eddig elmondtam mindenről, de mégis próbálok objektív belátást nyerni ezekre, és így megfogalmazni az én kritikáimat dolgokról. Úgy, mint a Bartos-féle dologról, vagy a gender studies-féle dologról, a barliberálisokról, és a, sorolhatnám, a vírushelyzetről, stb. És ott mondott egy nagyon jó dolgot a Robi, már bocsánat, hogy lerobizom, és ez úgymond ez illik legjobban az én kommentelőim többségére, hogy igazából nem is a témára reflektál, és azt próbálja meg kritikusan nézni és hozzászólni, hanem amikor olyan tudatállapotban van, ami nem megfelelő a témához, szóval, hogy ő agyilag nem tud fölérni a témára, csak hall valamit, amit az ő szűrőjén keresztül magáévá tesz, és erre nem tud normálisan, kritikusan, mint ahogy nagyon sok, nem nagyon sok, sajnos kevés, de vannak olyan kommentelők is, akik tényszerűen, kulturáltan leírják, hogy figyelj, nincs veled bajom, de nem értek veled egyet, ezért és ezért ebben a témával kapcsolatban. És akkor leírják, hogy ők mit gondolnak a témával kapcsolatban, és ez egyfajta vitát indíthat el, egy pozitív vitát, amiről beszélgethetünk. De a legtöbb itteni hozzászólom, mint ahogy a Puzsé Robi is mondta, hogy ők nem a kritikára reagálnak és kritizálják az én kritikámat, amihez minden joguk megvan, meg mindenhez minden joguk megvan mindenkinek, hisz szólásszabadság van, véleménynyilvánítás szabadság és stb. Úgyhogy hozzá kanyarodva ahhoz, hogy itt borzalmas nagy diktatúra van, hát hagyjuk már. Ha diktatúra lenne, nem írhatna a 444, a 888, a 999, a Index, a faszom, a sok ellenzéki szar nem írhatná a fasságait, mert mindegyik be lenne tiltva, és
a pincébe főbe lennének lőve, hogyha igazi diktatúra lenne. Szóval Magyarországon nincs diktatúra, mindenki mondhat azt, amit akar, így én is megfogalmazhatom a saját véleményemet dolgokról. És szóval vissza a kanyarodva a negatív kommentelőkhöz, hogy ők se az én kritikámat kritizálják, és harcba szállnak ebben, mert nincsen megfelelő érvük ez ellen, ezért a kritikust próbálják, a kritikus hitelét próbálják lerondítani azzal, hogy itt irogatják, hogy drogos, meg hogy mit rángatózok, idegbeteg vagyok, meg faszom. Én ilyen ember vagyok. Ha kell, rángatózok. Mit foglalkozol vele, te büdös gyökér? És tudjátok mi? Nem vagyok alkoholista, mert ugye ezt is megkaptam, főleg, ez is tök érdekes, a Bartos féle rajongóktól, hogy én mekkora alkoholista vagyok, meg így, meg úgy, miközben az ő rajongásuk tárgya, kedves Bartos, akiben nem akarok beleállni, mert már én elmondtam a véleményemet, és mondtam, hogy én ezt a témát lezártam, de ő az, aki minden videójában bort nyit, sört iszik, elmondja, hogy mennyit ivott, milyen, hogy be van baszva. Na ő szerintem, és ez megint az én saját véleményem a videóiból alapján, ő egy igazi alkoholista. És akkor engem szólnak meg, hogy én vagyok a nagy alkoholista, és hogy megint be vagyok baszva, meg tudjátok mit? Most direkt, és én nem vagyok Bartos, nem 150 forintos kannásbort veszek, tablettásat. Én most vettem magamnak, mert megérdemlem, egy Johnny Walker whiskyt, és igen, most itt a szemetek láttára fogok belőle kortyolni. Hadd mondhassátok most már tényleg igazából, hogy mekkora nagy alkoholista vagyok, így hát az egészségetekre. Úgyhogy a kritikáról ennyit, és itt szeretnék minden egyes kedves kommentelőt megkérni, hogyha nem egy primitív, tanulatlan, 10 éves anyuci kedvence vagy, aki irogat itt mindenfélét, mint a legtöbben, akik hozzászólnak a videómhoz, próbáld meg a videóm témájára kisarkítani a te kritikádat, és ne a személyem ellen, mert ezzel nem érsz el sokat. Szíthatod az anyámat, meg hogy mondhatod, hogy én drogos vagyok, alkoholista vagyok, ez vagyok, az vagyok, rángatózok a videóban. Ez vagyok én. A közeli barátaim, hozzám tartozóim tudják, hogy milyen ember vagyok. Minden nap bejárok dolgozni, elvégzem a munkámat. Most, hogy Covid van, erőmön felül is. Ebben ne is menjünk bele, mert erről is beszélhetnénk, de ez egy következő téma lesz. És amit még szerettem volna megemlíteni, ez az önkényes mérvadó, mert ugye köztudottan én egy fideszes beállítottságú ember vagyok, ezt vállalom, mindig is az voltam, ez van. De mégis rengeteg sok olyan ellenzéki csatornát nézek, csak hogy tisztában legyek a másik oldal véleményével is, és szeretem is őket, mint ahogy a Puzsért is szeretem. Folyamatos követője vagyok az Apu azért iszik, mert a sírféle internetes YouTube csatornájuknak, maga külön Puzsé Robert csatornáját is követem, és mindig megnézem. Itt láttam például ezt az Önkényes Mérvadó című műsort is.
Például be vagyok jelentkezve Torockainak a YouTube csatornájára is, ő is nagyon érdekes dolgokat szokott mondani. Még Showtime-ot is szoktam nézni például, mert az ő véleménye is érdekel. Hiszen látjátok, hogy én mennyire balliberális ellenes vagyok, főleg ez a gender kurzus ellenes, és mindent megteszek, hogy ez ellen menjek. Ugye a múltkori videómban is kifejtettem a véleményemet erről a buzikönyvről, amit általánosba akarnak tanítani. Ennek is nagyon ellene vagyok. De most igazából arról szerettem volna beszélni, amit a önkényes mérvadóban hallottam, mert ott mindig szoktak különböző előadóktól így az ominózus műsor például Majkáról szólt, és az ő előadásáról, mégpedig nem vagyok Majka rajongó, sőt, egyáltalán nem vagyok az, de erről is beszéltem már videómban. Én mindig is itt laktam például Angyalföldön, én a gangsterebbe születtem bele, a gangsterebb kezdőivel, alapítóival, ugye Papa Joe-val nőttem fel, itt lakott gangster Zoli Zoltán is, Emergency House-ból az alszászi lány is, a Kacsa, őt is személyesen ismerem, bár már tizenakárhány éve nem találkoztunk. A TKO-ból ugye Tysonnal is személyes kapcsolatom volt. Szóval én benne voltam kőkeményen a 90-es években ezekben a dolgokban. És mivel Puzsér Róbert egy másik korosztályt képvisel, nálam pár évvel idősebb azért, ezt elmondhatom, szerintem. És ők kritizálták, egyébként nagyon helyesen, tök pozitív módon ez a 90-es évek című szám, nem biztos, hogy ez a szám címe Majkának, ez a 90-es években mindenki táncolt, meg ez volt, meg az volt, és nagyon-nagyon lehúzták ezt a számot, hogy igazából ő miről is énekel, mert ez a 80-as évek átültetése a 90-es években, amit ő még megélt 80-as fiatal korában, ugye 80-as évekből átvitt 90-es évekbe, de és erre szeretnék reagálni, hogy a 80-as és 90-es évek közti átmenet az nagyon elmosódó dolog, ugye a rendszerváltás. Akkor még senki nem tudta, én is 80-as években voltam gyerek, aztán jött a 90-es évek, és annyiból szeretném, mert hogy ugye kifogásolta ezt, amiről Majka énekel, hogy a videodiszkóban mindenki táncolt, hogy ő soha nem találkozott videodiszkóval meg is. Hát persze, mert te nem olyan bulikba jártál, te akkoriban velünk ellentétben inkább fejlesztetted magad és tanultál, mi meg mentünk le drogozni, és a videópartikon beexezve néztük a falra vetített videós diszkózenét, és ezek voltak a videodiszkók is. Ugye Puzsér Róbert meg ugye ezt kritizálta, hogy igazából Majka csak meg sem élte. Én legalábbis a kritikából ezt szűrtem le, hogy ő azt mondja, hogy Majka meg sem élte azt, amiről ebben a videóban beszélt, és hogy ez nem is így van. És mondom, mint Majka, egyáltalán nem vagyok Majka fan, és nem is szeretem, nem járok ki koncerteire, és mint tévés személyiséget elismerem, mert ő az egyetlen olyan ember, aki a való világból föl tudta építeni az életét, hogy ilyen sikereket érjen el, és ez becsülendő dolog, és ezt nem vitatom el tőle, nagyon tehetséges ember, de nem az én, hogy mondjam, ízlésem, és mint ősi gangster rapper, ahogy én
meg az én barátaimmal indultunk ugye a gettóból, innen Angyalföldről, mi tudjuk, mi az igazi gangster rap, és ő igazából a Dopmannek köszönheti azt, amit elért, hogyha akkor nem megy be Dopman a villába, nem karolja föl, nem írja a kicsi Tyson neki a szövegeket, nem írják meg neki a dalokat, az elején természetesen, most nem tudom, hogy mi van vele, valószínűleg ő írja a szövegeit, bár ez megint az én szubjektív véleményem, én szerintem biztos, hogy nem ő írja a szövegeit, de mondom, akár még lehet is, hogy most már eljutott egy olyan szintre ez alatt a 10-15-20 év alatt, hogy most már tud ő is ilyen jó szövegeket írni, én bár kétlem, de a sikerét nem vitatom el tőle. És nagyon örülök neki, hogy közülünk jött hétköznapi ember is el tudott jutni erre a szintre, ahol éppen Majka van. De mondom, nem vagyok Majka fan, viszont mégis meg kell védenem a Puzsérféle kritikától, ugyanis szerintem ez a szám, amiről az előbb beszéltem, nagyon is jól visszaadja a 80-as évek végét, a 90-es évek elejét, és tényleg azt reppeli meg, amit én is átéltem, és magaménak érzem. Ezeket a, amikor bejött a breaktánc, a graffitizés, a gangster rap kezdett elterjedni, hogy a diszkókban mik voltak, és tényleg a habpartéktól kezdve a videodiszkon át mindenbe beleestem, jártam hyperspace partikra, accesztem orba szájba, speedeztem, tényleg őszinte vagyok, mindent, amit az akkori rendszerváltás és a vasfüggöny leomlása után bejött Magyarországra, mi azt sajnos kipróbáltuk. Illetve én nem sajnálom, mert jó, hogy ezekkel a tapasztalatokkal több lettem, viszont én tudtam mérsékelni, és tudtam, hol a határ. És mint ahogy sokszor megjegyzik a könycseppeket is a szememen, bizony ezek nem azért vannak, mert én egy gyilkos állat vagyok, hanem azért van, mert nagyon jó barátaimat vesztettem el 20 éves koromban, pontosan ennek a nagy drogbumnak a hatása alatt, amikor is, ugye többen már biztos itt a YouTube lakók közül nem emlékeznek rá, de nálunk még a heroin volt a legnagyobb probléma akkor, és rengeteg barátom beleesett ebbe a dologba, én is beleeshettem volna, de én mindig tudtam más hibájából tanulni, és soha nem ebbe az irányba elmenni. Viszont voltak barátaink, akik sajnos a mi óvaintésünk ellenére is belefolytak ebbe a dologba, és hát négy barátomat is elvesztettem igazából a heroinnak köszönhetően. Ezek azért vannak itt. Szóval visszatérve, én szeretném Majkát megvédeni Puzsérrel szemben, hogy szerintem, és ő hiába nem tartja egy jó versnek a szöveget, amit írt, mert ugye ők versként elemeznek ebbe a műsorba minden dalszöveget, de én azt gondolom, hogy ebben a zenében igenis jól megfogalmazta az én gyerekkoromat, illetve a fiatal felnőtt koromat, a tinédzser koromat, és tényleg tudok azonosulni a számmal, még ha nem is tetszik nekem, és nem vagyok egy Majka rajongó, mint ahogy ezt már mondtam. Úgyhogy igazából én ennyit szerettem volna elmondani, de megvédve Puzsér Róbertet is, és mondom, ő, ha úgy vesszük, politikai szempontból az ellenlábasom, mert én, mint mondtam, fideszes beállítottságú vagyok, és ők inkább az ez elleni kritikát fogalmazzák meg, de mégis nagyon tisztelem és nagyon szeretem Puzsér Róbertet, folyamatosan nézem az ő vlogjait, a megosztásait, de mondom, ebben az esetben kénytelen voltam egy kicsit vitába szállni, hisz, ugye amit mondtam, a kritikáról volt szó, és ő is megjegyezte ebbe a
a vlogjában, illetve ebben a műsorban, hogy őt nem zavarja, ha az ő kritikáját éri kritika, mert azzal lehet egyfajta pozitív vitát elindítani, és én is ezt mondtam ugye az elején, hogy a sok mocskolódóval nem tudok egyszerűen mit kezdeni. Most az, hogy az én pofám nem tetszik, sok mindenkinek nem tetszik. Sőt, az én magamnak nem tetszik a saját pofám, ha lehetne Brad Pittre cserélném a pofámat, de nem tehetem. Úgyhogy nekem nap mint nap ezzel kell szembesülnöm reggel, amikor belenézek a tükörbe, ezzel kell lefeküdnöm. Tisztában vagyok vele, hogy nem vagyok egy jóképű, mondhattok rám bármit, drogos, alkoholista, bármit. Ha ti így látjátok, hogy én ez vagyok, akkor legyek nektek ez. De mondom, ezzel nem tudok vitába szállni. Néha én is elvesztem a fejemet, és ronda viszont válaszokat írok, mert egyszerűen nem tudok már én semmit reagálni erre, de ha értelmes embernek érzitek magatokat, minimum 8 általánost végeztetek, egy, vagy ne nézd a videómat, ha nem tudsz hozzászólni pozitívan, vagy ha nézed is, minek szólsz hozzá? Én is rengeteg videót nézek a YouTube-on, rengeteg mindenkivel nem értek egyet, de nem az az első, hogy nyomom ezt a hozzászólás részt, és írom be, hogy te faszköcsög vagy, és buzi vagy, mert rusnya a hajad. Kit érdekel? Nem foglalkozok vele. Hogyha ez is egy olyan dolog, hogyha ennyire nem lennék a számotokra mérvadó, akkor hozzá se szólnátok. Mert szarnátok rám, én egy senki vagyok. Mint ahogy tényleg az vagyok. Csak egy videót csináló. 500 követővel, hát most ki vagyok én, értitek? De mégis, bazd meg, hozzászóltok. Pedig ha én egy annyira nagy gyökér senki lennék, mint ahogy írjátok a videó, vagy a kommentjeitekbe, akkor hozzá se szólnátok a videómhoz. Mert az jó, van hülye. Mert egy értelmes, okos ember ez ehhez így áll hozzá. Ha van olyan véleményem egy videóval kapcsolatban, amihez érdemileg hozzá tudok szólni, és elmondani a véleményemet, azt leírom. De mocskolódni nem fogok, mert annak nincs értelme. De sajnos sok primitív ember van, legtöbbek ilyenek, és nem az én kritikámat kritizálják, hanem a személyemet, és ezzel próbálják a kritikámnak az értékét alacsonyítani, bár az értelmes ember ezzel nem fog foglalkozni. Úgyhogy írhattok bármit a videóim alá, próbálok nem válaszolni rájuk. Az értelmes kritikákat innen is nagyon köszönöm, az építő jellegűeket, ezeket mind megfogadom és próbálom beépíteni a videóimba, illetve magamba, és próbálok ezeken változtatni. De hát igazából most ennyit szerettem volna elmondani nektek, úgyhogy kedves YouTube lakók, amint van újra valami érdemleges, mert ugye ez meg a másik. Mindenki mondja, hogy amikor csináltam a Bartos féle videót, és tudjátok mi? Most iszok még egy. Most Bartos leszek, én is mutatom. Csak én nem tablettás bort, hanem azért ez más. Már nem is tudom, mit kezdtem el a Bartossal, de tényleg nem akarom bántani szerencsétlen embert, van neki biztos elég baja. Egyébként már sajnálom is, hogy megcsináltam azt a videót, de igazából azt a videót, amit csináltam Bartosról, az sem Bartos ellen szólt, hanem maga a jelenség ellen. És igazából Bartos mellett szólt a videó, mert szerencsétlen embert én úgy látom, hogy ezek az emberek, akik mellé csapotta, ja, és mondják, hogy én akarok Bartos hátán fölkapaszkodni. Én.
Én csak megmondtam a véleményemet, és szerettem volna ennyibe is hagyni. És a videó után sem lett több feliratkozom, meg szóval hagyjuk már ezt az egészet, hagyjuk Ibolykát. Én azt látom, és ezt a videóban lehet, hogy nem fejtettem ki abba a videóba, a kritikus videómba eléggé, hogy én azt láttam, hogy Bartos az, akit kihasználnak, ezek a emberek, akik adják alá a lovat, és rohadt egyébként tényleg értelmes ember ez a Bartos gyerek. Biztos nem ő találta ki, hogy srácok, menjünk el Lundstromot, vagy hogy a faszba hívják ezt a büdös halat enni a McDonald'sban. Hanem azok a buzik, akik mellé verődtek, és az, a Bartosnak a népszerűségét kihasználva indítottak egy külön csatornát Bartossal, és ők vették rá arra, hogy és ők vitték bele ebbe a kellemetlen helyzetbe szerencsétlen Bartost, ami ott történt ebben a ominózus McDonald's-os esetben. És a végén láttuk is, hogy nem azokat a buzikat vitték el a securitysek, hanem szerencsétlen Bartost. Mert ő lehet, hogy okos, értelmes, de ő is ugyanúgy befolyásolható ember, és szépen befolyásolták, hogy csináld ezt meg, csináld, és amikor ment a tré, látszott a videóban is, hogy ők elsúnyogtak a háttérbe, és szerencsétlen Bartost ott hagyták a gecibe, a szarba, és vitték el a securitysek. Na, szóval ezt akartam a videóból, abból a videóból is kihozni, hogy ez a jelenség, ez sajnos megvan itt Magyarországon, és itt nem a Bartossal van baj. Azóta egyébként elkezdtem követni, és tényleg tök normális, jó videókat csinál, jó, még mai napig nem tetszik, hogy de ez nem is azért nem tetszik, hanem nem tudok egyesülni ebben, hogy eszi a papírt, mert ugye én egészségügyi dolgozó vagyok, én mindig attól félek, hogy most fog a videóban meghalni ettől a sok szartól, ettől a műanyagtól. Hát ha ez bekerül a vakbelébe, nem tudják kimosni a vastagbeléből, nem fog sokáig szerencsétlen élni. És én ettől féltem, és ezért mondom, hogy ezt nem jó mutogatni, plusz jó, az egy dolog, jó, iszik. Ki nem iszik, látjátok, én is iszom. Ez az ő dolga. De akkor a Bartos rajongók ne baszogassanak már engem azt, hogy néha megiszok egy pohár viszkit. És akkor engem tüntetnek föl alkoholistának, miközben szerencsétlen Bartos minden videójában úgy kezdi, hogy kinyit egy 2 literes kannásbort, és azt mondja, hogy most ittam meg előtte még 4 liter, meg 3 liter sört. És akkor ő nem alkoholista, hanem én, aki kritikát fogalmazok meg vele szemben. És úgy érzem, nem volt ez olyan rengető kritika. És mégis jönnek az ilyen kis buzi követői, és ezért is sajnálom szegény Bartos, hogy ilyen követői vannak. Az én 500 követőmből biztos, hogy egyik sem ment át a Bartos oldalára, és fikázta a Bartost, és küldte előtt az anyja hátának a halál faszára, és írta meg az izét, mert az én követőim, azok, akik tényleg normális követők, azok gondolkodó, értelmes emberek. És nem fognak átmenni pocskondiázni a Bartost. Mert semmi értelme. Az, hogy én megmondtam róla a véleményemet, egy dolog. Kaptam tőle 2 viszontválasz videót, ami tök korrekt volt, és onnantól kezdve azt mondtam, hogy tudjátok, mit nem itt be is fejeztem a Bartosféle dolgot, mert korrekt volt, nem pocskondiázott, látszik rajta, hogy tényleg értelmes ember, és a követői az, akikkel probléma van. És ezt mondom neked, Bartos is, hogy nagyon sajnálok, hogy ilyen követőid vannak, ezek a 10 éves kis
anyakedvenc buzi gyökerek, akik a balliberális médián nőnek föl, és sminkelik magukat, és TikTokon basszák ki a seggüket, és tényleg ilyenek követnek, hát ne... És ez megint nem a te prób, te hibád, örülök, hogy nekem nincs ennyi követőm. Engem ilyenek ne is kövessenek. Én érezném magam a legrosszabbul. Na mindegy, úgyhogy ennyit szerettem volna mondani. Imádom Puzsért, hajrá Fidesz, illetve hajrá Bartos. Fogom követni a videóidat, mint ahogy mostanában mindig nézem őket. Csináld azt, amit jónak látsz. A kritikusoknak meg azt mondom, hogy ne engem kritizáljatok. Hogyha annyira menők vagytok és értelmiségiek, akkor az én kritikámnak menjetek. Kritikámmal menjetek szembe, és az én témámra reflektáljatok, ne a személyiségemre, mert ez óvodás stílus. Magatokat járatjátok le. Na, úgyhogy puszilok mindenkit, hamarosan érkezek, sziasztok!